Mert hogy már a konyháról beszélgettünk, de hát van nektek otthon egy kis kertetek, ugye? Mit terem a konyhakertben, Hajaséknál? Paradicsom, paprika, nem? Saláta. Paradicsomból többféle is. Többféle is, igen. Akkor cékla, az mindig. Akkor sárga répa, akkor sóskaspenót. Menta. Hát akkor halljátok. Szóval ez már egy komplex Szabolcs, ugye? Igen, és ilyenkor vetitek el a magokat, tehát bent esetleg konyhaablakban, vagy van külön kis üvegház, vagy egy kis üvegfelület, vagy pedig a palántát megveszitek. Nem palántázunk, mi a magokat elszorjuk, és az is ki szokott kelni. Jó, azt jóval többet kell. De nem áprilisban, hanem már ilyenkor. Mert hogy elvileg ugye ennek ilyenkor van az ideje, nem tudom egyébként. Nem tudtuk. Egyébként így magokról mondjuk, hogyha így levennénk a címkéket, akkor bármelyiket felismeritek? Na játszunk egy kicsit. Igen. Én se, Szabolcs, én bevallom. Tehát, hogy igazából ugye nagyon könnyű, mert szerintem ezt majdnem mindannyian ismerjük. Igen, ez a paradicsom, ez lesz a paprika. Ez ugye a snidlinga, ugye, akkor, hát ez pedig a 100-szor szép igazából, ezek azok, amiket ilyenkor magról el lehet vetni. Az borsó. Az ott borsó, így van, és arra kell figyelni, hogy gyakorlatilag magvetésnél egész más közeget kell összeállítanunk a növényeknek, mint ugye akkor, amikor a palántát nevelünk. Sokkal inkább valami laza közeget, azért hoztam ide homokot, meg egy ilyen lazább tőzeges földet, hogy ezt, hogyha összekeverjük, akkor akár egy ilyen kaspóba, gondolom, az biztosan van otthon, vagy pedig egy ilyen szaporítóládába, most majd meg fogjuk csinálni, és akkor egy ilyen laza közeg ugye az a lényeg, hogy egy puha laza közeg legyen, és akkor ebbe bele tudjuk vetni a magukat, és utána ezeket ki tudjuk tűzdelni, és ebből készülnek a palánták, amiket aztán áprilisban majd kiültetünk. Szabolcs, nagyon sok mindent felsoroltak Juditék, hogy mit terem otthon. Valamelyikhez tudnál olyan szaktanácsot adni, amivel mondjuk akár termékenyebbé is tudják tenni ezt a dolgot? Mert hát van amelyik lutri azért, hogy hát igen, de én azért ahogy itt hallottam, azért a paradicsom termesztésben eléggé akár exportra is tudnának termelni. Az elszaporodott egyszer, és minden a paradicsom a ház előtt. Tehát igazából mi tanulhatnánk tőlük, de én azt gondolom, hogy ilyenkor elsősorban azokat kell vetni, paprika, paradicsom, de kizárólag természetesen még csak benti körülmények között, amikből elkezdünk és palántát tudunk aztán később készíteni, amiket 4-6-7-8 hét múlva ki tudunk aztán tenni, ki tudunk ültetni. Hát köszönjük szépen, Szabolcs, visszajövünk még, jó? Mert majd a Lacit is idehozzuk, és kíváncsi leszünk a véleményére. Semmiféle tél nincsen, vadul ültetünk, sőt megtudjuk, hogy milyen hasznos a gyerekmunka. Kedves Dávid, mennyiért árulod te a paradicsomot otthon nálatok? Hát attól függ, milyen a termés. Mert hogy valami nagyon különleges paradicsomról beszélünk? Hát többféle paradicsomunk van otthon. Van a koktélparadicsom, meg vannak az ilyen... a kisebb, igen? Igen, vannak nagyobbak is, meg ilyen közepes méretűek is, szóval... A lokuluszi paradicsomotok van? Tessék? Lokuluszi paradicsomotok? Az is szokott venni. Lokuluszi? Ez a hosszúkás. Ez a hosszúkás. Aha, mert hogy apagyűjtő, vagy beszerző, vagy honnan? Ilyenkor van egy nagy, tavasszal egy nagy szakmai kiállítás Olaszországban, és imádok bemenni a ottani mezőgazdasági kis kultúrákba, és akkor ott veszek különböző magokat. Ez a paradicsom, ugye? Igen, ez a paradicsomnak a magja, és igazából aki otthon szeretne palántát nevelni, az gyakorlatilag ilyenkor akár egy kis tejfölös pohárba, akár egy ilyen szaporítóládába, akár egy balkonládába, amiből mondjuk tavaly kipusztultak a muskátlik, nyugodtan elkezdheti beleültetni, és akkor esetleg egy ilyen kis fa, vagy egy kis bambuszkaró segítségével. Milyen mélységen vagyunk? Hát körülbelül egy ilyen 1,5-2 cm mély, ez persze fajtától, sok mindentől függ, de szerencsére ezekre a kis tasokokra mindig rá van írva, hogyha valaki nem tavaly tette el, és akkor gyakorlatilag ezek után szépen ezt a kis ültető magágyat, ezt így be lehet gyönyörűen temetni, és arra kell odafigyelni, hogy ez nem olyan közeg, nem olyan föld, mint amiben majd később kiültetjük, hanem mindenképpen egy laza közeg legyen, hiszen most elsődleges feladat, hogy gyorsan gyökeret tudjanak ereszteni ezek a magok, igen, lehet ide a második sorba is. Hát ide az azt jelenti, hogy veszel egy virágföldet, vagy valamilyen földet, és homokkal összekevered? Homokkal, vagy tőzekkel, vagy pedig alapvetően egy laza magánynak való tőzeget, vagy földkeveréket kell összeállítani. Madárkál kellene akár ilyet is, attól még éregezni tud. Igen, persze, hogyha ugye nem a szobában vagy az üvegházban van, hanem majd később mondjuk elkezdjük majd szoktatni és kitenni, akkor ez
ezt nyugodtan rá lehet tenni, és akkor gyakorlatilag megakadályozza, hogy mondjuk a madárkák, akik mondjuk esetleg télen nélkülöztek, azok a friss vetésünkre rámenjenek. Volt jó kérdés a Igen, hogyha fiatalembernek. eleinte a házba rakjuk, akkor mennyi időnként kell locsolni? Igazából arra kell odafigyelni, hogy vagy egy ilyen kis szobai fújókával, szerintem ilyenet biztosan van, ugye? Tehát vagy egy ilyennel kell, az a lényeg, hogy sokan elrontják azt, hogy egy nagy slunggal elkezdik öntözni, és akkor kimossák a magukat. Az a lényeg, hogy mindig egy keveset kell adni. Tehát mindig egy keveset, folyamatosan legyen nedves, de azért hagyjunk egy kis időszakot neki, hogy ki tudjon száradni, és újra fel tudja venni, mert sokan ugye elrothasztják a magukat, de ezt ugye már alapvetően azzal is el lehet rontani, hogyha egy ilyen nagyon kötött közeggel dolgozunk, de ha lazával, akkor ugye az nagyon hamar szerencsére átengedi a vizet. Szabolcs neve alá nincsen odaírva, hogy pszichológus, de Laci szerint, vagy László szerint állítólag ez is benne van a kertészkedésben, nem? Valahol megnyugvás. Abszolút. Ugye van a kertünkben egy pici rész, egy 30 négyzetméter, ahol vannak ezek a kis veteményesek, és az több gondolat is vezérelt, amikor ezt kitaláltam. Egyrészt, hogy a Dávid is lássa, hogy nem a közértbe terem a paradicsom, hanem hogy mi az útja, módja. És nagyon érdekes, hogy amikor lementünk venni akár itthon is magokat, akkor együtt választottuk, hogy most milyen magot vegyünk, együtt tettük el, tehát együtt élveztük ennek a gyümölcsét is később. És hát a feleségem is sokat segített, de persze sokat kell gyomlálni. Úgyhogy együtt csináljuk, és ez abszolút bio. Egyszert nem lát. Így van. Az nagyon jó. Ez fontos? Ezt is tápláljuk már bele az ő fejébe? Dávidék fejébe? Hogy? Bio, ott tartott. Igen, én mindig azt mondom, hogy inkább pusztuljon el a termésünknek a 30%-a, mint hogy valami olyasmivel lepermetőzik, ami aztán később bekerül a szervezetünkbe. De én azt gondolom egyébként az példaértékű, hogy mesélitek, hogy otthon különösebb erőfeszítés nélkül a paradicsomot a családnak meg lehet termelni. Azt gondolom, hogy ezt mindenki így csinálna Magyarországon, mint ahogy ti, akkor hát egyrészt nem lenne szükségünk import paradicsomra, ami mégiscsak szégyen Magyarországon, és azt gondolom, hogy ez bárki akár egy ilyen körgangos házban vagy egy társasházban lakik, egy konyhaablakban vagy pedig egy folyosón is meg tud termeszteni, vagy egy egyszerűbb ládába, és hát gyakorlatilag itt most láthatjuk, hogy milyen egyszerű már magától a magvetéstől elindulni. Most egy zavarba ejtő kérdés következik. Az üzletekben a növényekkel ki foglalkozik? Na? Az üzletekben nincsenek növények, illetve virágok vannak, minden üzletben természetesen van virág a vendégváró részen, tehát ahol a vendégek várnak, oda minden héten jön egy szép gyönyörű új csokor, és azt úgy hozzák virágosok. Jó, és hogyha ezt a fiatalembert meglátják, akkor nagyon-nagyon nagy borra valóval paradicsom jelszóval tessék közelíteni felé. Szabolcs, nagyon szépen köszönjük az ötleteket.